Kedves vendégeink, hölgyeim, uraim! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat a mai napra. Tavaly elindítottunk egy haladó hagyományt, hogy a új múzeumban, az új kiállítás mellé folyamatosan szervezünk időszakos tárlatokat. Most ebben az évben segítségükre volt a tárlat megszervezésében a Bodrogközi és Újvidéki Művelési Központ Királyhámecről. Őtőlük kaptuk ezeket a csodálatos képeket erre a 2 hónapos periódusra. Először is szeretném köszönteni körünkben dr. Dörcsik Mihály képviselőnket, Stumpf Attila urat, a Cigándi Járáshivatal elnökét, Zsolák Krisztián urat, a Cigányváros polgármesterét, a kistérség vezetőjét, illetve köszöntöm Szemán Tibort, aki ma képviseli a Közvelési Intézetet. Úgy gondolom, hogy azt a koncepciót építettük föl, tavaly január 1-én megkaptuk ezt a kastélyt üzemeltetésre. Mi nem csak üzemeltetni szeretnénk, hanem életet szeretnénk hozni, kultúrát szeretnénk hozni ebbe a kastélyba, amelyik az itt lakókat és az ide látogatókat is felemeli, lelküket, szívüket kicsit melengedi, szép dolgokat lássanak. A mindennapok során úgyis elég sok problémánk van, úgy gondolom. Illetve hát ezt domborítjuk ki, de szerintem sok szépség is van. Egyik ilyen szépség a művészet. A művészetre mindannyiunknak szüksége van. Szükségünk van a zenére, a festményekre, a költészetre, a mesékre, az irodalomra. Egyszerűen azért, mert a lelkünket ez nemesíti. És akkor talán egymással is nemesebben fogunk viselkedni. Jobban megértjük a másikat, jobban együtt tudunk működni, jó dolgokat tudunk létrehozni, hogyha odafigyelünk erre. A mindennapi munkánk mellett természetesen, amit el kell végeznünk ahhoz, hogy egyrészt, hogy megéljünk, másrészt, hogy a ránk bízott települések, bocsánat, a polgármestertársamat elfelejtettem köszönteni, de azért csak előjött az, hogy mi vagyunk itt felelősök a Bodrog közben azért, hogy mi történik, a ránk bízott településekért, annak a gazdasági, kulturális életéért. Én nem is akarom sokáig húzni a szót, átadnám a terepet a művészetnek, és hallgassunk meg először egy verset. Tiszai nagymenyhér, halál. Mit lát az elmenő, amikor a végtelenbe kilép? 2 hete nézte a falat, a sarok szürke homályát, én meg 2 hete néztem őt. Hívta a halál, és bármennyire is próbálták űzni mellőle, ott rezgett szája szélén már. Tudták, tudtuk. Minden hiába, mindenért kár. Hörgött egész éjjel, mint fazék a tűzön, melyből fogy a víz, ahogy száll a gőz. Vártam. És gondoltam, meglesem, hogyan néz ki az ősi nagy titok. Nagybetűs félelem. Vártam, gondoltam, meglesem, mit csinál, mikor munkába kezd a vég. Az utolsó sóhajjal mi lesz, s milyen, amikor felszáll. A hörgés halkult, majd elmaradt. Finoman járt ki be a levelet. Néztem a falat én is, meg a homályos sarkat, és csak később vettem észre, hogy
teljesen csönd lett. A fal fehér maradt, a sarok is, mint volt, szürke és sötét. Semmit se láttam, semmi föl nem tűnt. Kinn az ágon még csak egy piciny levél sem ezt. Köszönöm szépen Dr. úrnak a diátélésről adott versét. Azért is tudtam ezt így elmondani, mert a meséltől gondozta, hogy tudom, utolsó idejében. Mint a versből is kiderült, Tiszai Nagymennyiért reneszánsz ember volt. Ezért is gondoltunk rá, hogy a reneszánsz kastélyban kéne megidézni az emlékét. Költészetben csodálatos verseket hozott létre, festményeit már látjuk a falon, és a zenében is éleskedett. Tehát úgy is szokták mondani, mint ahogy az előbb a fiától hallottam, hogy a Bodrog az utolsó polihisztor művésze volt. Így született a Bodrog közben, itt ért közöttünk, innen származott el, de az életútjáról és a tevékenységéről úgy gondolom, hogy a leghitelesebb, hogy a fia, Nagy Enzó, aki szintén alkotóművész, fog most egy pár szót mondani. Nagyon szépen köszönöm József Balátornak a verset, polgármester úrnak, Páncin önkormányzatának, vidéki kultúrközpontnak ezt a lehetőséget, hogy Tiszai Nagymennyi számára lehetőséget biztosítottak, hogy bemutatkozzon a képeivel. Hogy az imént hallottuk, hogy a vers is jelezte, hogy ez egy posztumusz kiállítás. Nekem állítólag az lenne most a feladatom, hogy mondjak róla egy pár szót, hát nem is tudom, hogy 3-4 mondatban, hogy most önöket nem mutassam, mit is tudnék róla mondani. Inkább arra gondoltam, hogy elolvasok tőle egy verset, hogy ő mit hagyott én rám, és hogy milyen volt az ő habitusa, milyen volt az ő világhoz való hozzáállás, és tulajdonképpen bennünket, ugye, mint gyermekeit, engem és a nővéremet, hogy ő hogyan nevelt, és valójában, hogy mire nevelt. Én úgy gondolom, nagyon szépen benne van ebben a versben, ezt ő mondja, úgy gondolom, hogy ezzel többet én sem tudnék mondani, hiszen ő is sokszor vallotta, hogyha egy kiállítás van, hogy ott tulajdonképpen nem is annyira beszélni kell, hanem inkább nézni a képeket. Sőt, hozzátette azt is menüs valamikor, hogy ha egy patagón és egy eszkimó megáll egy kép előtt, akkor tulajdonképpen szavak nélkül is értik egymást. Hát, hogy most a képi mondani való túl, én mégis valamit szavakba öntsek, hát legyenek ezek menüs szavai. Tudjuk, hogy író, költő is volt egyben, sőt, annak is készült valamikor. Aztán hát úgy adódott, hogy a rendszernek a szépségei idézőjelben ezt nem engedték, és aztán menekült a képi megfogalmazásban, de úgy gondolom, hogy a magyar irodalom talán még nem annyira ismert, de úgy gondolom, hogy miután csodálatos gyöngyszemei lesznek, hogyha majd megismerik, akár önök is, és valami pedig ez iránt érdeklődő ezeket a gondolatokat és ezeket a verseket. Így szól hát a vers. Ugye Uram, nem fecséreltem el az életem, amikor siker és pénz helyett az útról egy bogarat felvettem. Amikor az egérfogóban rám meredő éhes nőszemek vádoltak azzal,
hogy csak enni akartam. Hogy csak azt tettem, amit az Isten nekem tenni adott. Nem fecséreltem el az életem, amikor mindezek fölött megremegtem, és könnyel telt a szemem. Nem fecséreltem el az életem, amikor nem építettem házat, amikor gyermekemnek azt mondtam, íme a két kezem, sok mindent megfogott már, és el is elsztett. Vagy csak egyszerűen kifolyt belőle. Mert ha mindazzal, amit érintek, tele lenne, már talán kezem sem. Köszönöm. Köszönöm szépen, hogy látom, mind a két vers hatásán, a két könyv megjelent. Ez is mutatja, hogy hat a költő ránk. És akkor megkérem Szemán Tiborot, hogy a kiállítást is. Köszönöm a szót. Engedhessék meg, hogy egy gondolatot szóljak még a kiállítással összefüggésben. Ez év június 30-áig a Király János Majlát József Múzeumi Tárlatban volt kiállítva egy kiállítás, egy tárlat, egy válogatás Tiszai nagymenhérnek a műveiből. És hát közeműködve a polgármesterrel, a polgármester úrral, most ebből az anyagból látunk itt egy nagyon gyönyörű összeállítást. Engedjék meg, hogy a gondolataimat gyarló halandóként papírra vetően felolvassam, és így próbálja tisztelegni Tiszai nagymenhért emlékelni. A Borokközé és Honvidéki Közművelődési Intézet Kassa megye Kulturális Intézménye képviseletében a Pálcinyi Mágolcsi kastélyban 2014. július 5-én Tiszai nagymenhértre emlékezünk. Arra a Tiszai nagymenhértre, akinek hivatása református lelkész, és aki ennél sokkal több volt. Festő, író, költő, zenész. Mindenki menyusabb. Tiszai nagymenhért 1944. május 3-án született Zemplén-Agárban. Középiskolai tanulmányait Királyhelmecen kezdte, majd Nagykaposon érettségizett. Diplomát a Prágai Károly Egyetem Hittudományi Karán szerzett, alapító tagja a Títszer-Bodrogközi és Honvidéki Alkotók Szövetségének, festményeiből az elmúlt évtizedekben több szlovákiai és külföldi településen szerveztek kiállítást. A szlovákiai kisgéres református lelkészeként tevékenykedő festőművész 1992-ben hozta létre regionális alkotóművejét a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Aranyosapátiban, amely a Kárpát-medence magyar festőművészeinek, képzőművészeinek adott otthont. Tiszai nagymenhért a festészet mellett vers- és prózaírással is foglalkozott. Református lelkész volt. 33 éven át szolgált Kisgéresben, tette a dolgát. A gyülekezet szerette. Megpróbálta fölrázni a helyi közösséget, ám gyakran került vitába önmagával, a közösséggel és Istennel. Festő volt. Amint meg tudta fogni a ceruzát, már rajzolt. Képzőművészetet szeretett volna tanulni, de ez a vágya nem teljesült. A prágai református teológián végzett. A rajzolás, a festés azonban sohasem hagyta nyugodni, magánórákra járt, nemes prágai művészektől tanult. A festészet volt az élete. Alapító tagja volt a Títszer-Bodrogközi és Honvidéki Alkotóművészek Társulásában. Író volt, költő, rímekbe, versekbe foglalta gondolatait. Első kötetét, a Te láttad, Uram címűt barátai adták ki 1993-ban. Majd 1998-ban bővített kiadásban, 2003-ban magánkiadásban jelentek meg Tiszai nagymenhért válogatott imádságai, Veled Uram címmel, majd a Versek és Prózák című kötetet. Tiszai nagymenhért zenész volt, ugyanakkor csodálatos hanggal megáldott énekes. A gitár, a mandolin, a furúja és a zongora, a templomi orgona is megszólalt a keze alatt. Magyar népdalok, virágénekek, zsoltárok két hanghordozón is megjelentek, régi dalok és református énekek csalódáló. Az egykori Bodrogközi Fürt néptánc együttes oszlopos tagja.
Furúja szólójával, énekével elkápráztatta a nagy közönséget. Teljes szívéből szerette az embereket. Bodrogközi ember volt, az élet szerelmese. És akinek nagysága a puritánságában és összetettségében rejlett. És hogy ez mennyire igaz, igazolja a rímekbe szedett vallomása. Végül is mi kell az embernek? Egy kis szalonna, faszúj, olaj, tojás, meg tej, és aztán néha kevéske hús, ízesítőként olykor egy kis méz, és ami a kertben megterem, a zöldség. Ruha, hogy ne fázzunk, nem cifra, csak meleg. Térre fa, és bent a házban csak annyi, hogy ne legyen hideg, és meleg télen-nyáron, itt, benne a szívben. És ami maradjon, és soha se fogjon, szeretet, szeretet. Elment, és mégis örökre itt maradt szívünkben, a hanghordozókon Tiszai nagymennyért megörökített hangán megjelent magyar népdalok, virágénekek, zsoltárok hirdetik, hogyha nagyon szükségemet érezné valaki, megtalál, még akkor is, ha már nem lennék. Talán még többet is talál belőlem, mint ami voltam. Mennyért jó ember volt, szerette az embereket teljes szívéből. Bodrogközi ember volt. A Tisza, a Bodrog, az élet szerelmese. Ezzel a válogatással adózzunk Tiszai nagymennyért művészete, életműve és munkássága előtt. Fogadják át szeretettel. Szép, hogy sok mindent megtudhattunk róla, itt él közöttünk, és még kevesen ismerték. Annyit szeretnék mondani, hogy gyönyörködjenek a képekben. A programunk következő részében egy kis mini konferenciát tartanánk arra az Európai Mintarégió programról, ami a napokban, hetekben indul el, és aminek az a célja, hogy a Bodrogköz szlovák és magyar oldalán egy kicsit jobbá tegye az életet. Ennek kb. 2 hete voltunk Ausztriában egy tanulmányúton, ahol megnéztük, hogy ők annak idején 80-as években, amikor hasonló, mondom csak hasonló, mert a mentalitás már akkor is más lehetett ott, mint nálunk, helyzetben voltak, milyen kitörési pontokat kerestek és mit tudtak megvalósítani. Erről lesz egy kb. 15 perces kis prezentáció, és utána, hogy Orsolya polgármester társammal a benyomásainkról fogunk egy pár gondolatot mondani, és amikor ez a kb. 20-25 perces program lemegy, akkor szeretettel hívok mindenkit fönt a emeleten egy állófogadásra, ahol 10. és 16. századi ételekkel fogunk kedveskedni a kedves közönségnek. Jó? Elnézést kérek, hogyha most a bent lévő székeket ide kihozzuk, hogy le tudjuk ülni, és mindenkit kérek, hogy maradjon egy kicsit, hogy minél többen szívunk arra, hogy mik a terveink, és mivel tudják segíteni ezeket a terveket. Köszönöm szépen!